Jó napot kívánok! Namaste! I am aware that you are translating side by side. Okay. You all are listening about yoga and learning yoga as a system of reaching to Kaivalya. I hope you heard this word and you are familiar with some of the yoga words. So there is something... Yeah. Hát tudom, hogy ti itt mindannyian ismeritek és tanulmányozzátok a jogát. So yoga for salvation, complete salvation is actually not my area. Tehát a megváltás jogája, mint olyan, az nem az én szakterületem. I teach Ayurveda. I am Ayurvedic practitioner. Én ájurvédát tanítok, és ájurvédát gyakorlok. Ayurveda is the main treatment system of India. Az ájurvéda India fő kezelési, gyógyítási rendszere. And Ayurveda uses some part of yoga for treatment purposes. És az ájurvéda a joga bizonyos elemeit használja a gyógyítás céljára. So today I will be talking to you as yoga as a supportive method to healing. Hát ezért a mai előadásomban a jogát, mint a gyógyítást támogató metódust fogom bemutatni. Of course, I will be elaborating on what yoga is and what are the different pathways. As a physician, we know. Hát ki fogok térni arra, hogy mi a jóga, és milyen különböző jóga ösvények léteznek. But I really want to make it clear that we don't work with the complete salvation, but we limit ourselves to the disease treatments. De szeretném azt leszögezni, világossá tenni, hogy itt most nem a teljes megváltás, felszabadulásról lesz szó, hanem a gyógyítás összefüggéseiből fogunk beszélni. So here you can see that there is a concept of health maintenance. Tehát láthatjátok, hogy van egy koncepció, amit az egészség fenntartásának nevezünk. And a concept of recovery from disease. És van egy olyan koncepció, ami a betegségekből való felépülést takarja. What is the definition of health from Ayurveda? Mi az egészség definíciója az ájurvédában? Ayurveda says that all the dosha. Az ájurvéda azt mondja, hogy amikor az összes dósák. Do you know dosha? Tudjátok, mi az a dósa? Have you heard? Please raise your hands. Aki tudja, az jelentkezzen. So that's good. So, harmonious or balanced state of dosha. Tehát az ájurvéda azt mondja, hogy az egészség a dósáknak a harmóniája, vagy kiegyensúlyozott állapota. All the body systems. Valamennyi testbéli rendszernek. Circulatory system, cardiac system, nervous system. Tehát a keringési rendszer, idegrendszer. And a very good balanced state of sense organs. És az érzékszervek nagyon kiegyensúlyozott állapotát jelenti az egészség. With pleasant mind. És megfelelő elmét feltételez az egészség. And happiness at soul, it's called health. És mindehhez még hozzájön a boldogság és a lélek, és ez egészet hívjuk egészségnek. So, in short, physical, psychological and spiritual well-being is health. Tehát röviden az egészség az lelki, testi és szellemi jólét. And yoga helps in maintenance of this health.
És a jóga ennek az egészségnek a fenntartásában segít. We all work every day. We have some professions. Mindannyian dolgozunk naponta, mindannyiunknak megvan a saját foglalkozása. Somebody works in office, somebody works in a factory, somebody works in IT company. Van, aki irodában, gyárban vagy egy IT cégnél dolgozik. Somebody works in farm, somebody works in cow herd. Tehát van, aki a farmon, mezőgazdaságban, tehenészetben dolgozik. And before going to work, everyone has to prepare for 3 meals a day. És munkába járás előtt mindenkinek el kell készíteni 3 étkezést. Look after the children, elderly in the family. Gyerekeket rendbe rakni, elindítani, családnak gondot viselni. Which causes a routine wear and tear in the body. Ami egy napi rutint alakít ki a testben. You feel tired at the end of the day. Ami miatt elfáradsz a nap végére, fáradtságot érzel. And your tissues, your body, your mind needs replenishment. És ami miatt a te szerveid, szöveteid és az elméd feltöltődést igényelnek. This has to be every day. This replenishment needs to be there every day. És ennek minden nap meg kell történnie. There is not a weekly dose or monthly dose of replenishment. Tehát nincsen, ebből nem lehetséges heti vagy havi adag. So, health maintenance is daily activity. Így hát az egészség fenntartása az egy napi tevékenység, aktivitás. It needs consistency, perseverance, concentration and control. Tehát ez konzisztenciát, koncentrációt, irányítást igényel. This is about health maintenance. After doing all this, somebody falls sick. Tehát ez az egészség fenntartására vonatkozik, de van olyan is, hogy ezeket mind elvégezve valaki beteg lesz. And you want to recover from the illness. És föl akarsz ebből a betegségből épülni. Illness could be a physical or psychological trauma. A betegség az fizikális vagy pszichológiai trauma lehet. It could be fever, it could be accident, broken bone, or it could be depression. Lehet egy láz, lehet egy baleset, ami csonttöréssel végződik, vagy lehet depresszió. So, in any case, everybody needs some support of positive thoughts. Tehát vannak olyan esetek, amikor mindenkinek szüksége van a pozitív gondolatok támogatására. And yoga helps in everyday life, in disease as well as in health. És ebben ugyanúgy segít a jóga a mindennapi életben. The word yoga means a jóga szónak yuj. Yuj. Yuja is to join or to bridge. A yuj, mint szótő, azt jelenti, hogy csatlakozni vagy áthidalni, kapcsolódni. In the spiritual term, this joining or the union is between human and nature. Tehát spirituális értelemben ez az egyéválás, összekapcsolódás az ember és a természet között történik. Can you see the baby dancing here? Látjátok a táncoló babát? How many efforts are being taken? It is dancing with effortlessness, and that's why I have selected the baby. Azért választottam ezt a képet, mert teljesen erőfeszítés nélkül könnyedén táncol. When we dance, it is with effort. We learn to do certain thing methodically. De amikor táncolunk, az valamiféle erőfeszítéssel jár, tehát meg kell tanulnunk a táncot. But when a baby dances effortlessly. De hogyha egy kisgyermek táncol, akkor ő teljesen erőfeszítés nélkül teszi ezt. So the objective of yoga is from efforts to effortlessness. Tehát a jogának az a célja, hogy eljutasson minket az erőfeszítésekből az erőfeszítésmentes állapotba. And it is on these 3 levels, physical, emotional and perception.
Tehát ezen a három szinten, testi, elmebeli és lelki szinten. I think I should skip this slide because this is a history of yoga and you all are aware about it. Ezt a szlájdot most azt hiszem, hogy átugrom, ez a jóga történetéről szól, és ezt mindannyian ismeritek. Shiva is the main master of yogic sciences. A jogikus tudományok fő mestere, Shiva. And there are many disciples of Shiva who perform yoga. És Shivának nagyon sok tanítványa van, aki jogát gyakorol. Because it is individual practice, Mert ez egy egyéni gyakorlás. it becomes very subjective. És nagyon szubjektívvé is válik. One guru finds a typical trick. Other guru finds a different type of trick. Az egyik guru egyfajta trükköt talál ki, míg egy másik guru egy másik fajtát. And then that guru starts teaching his disciples that system. És így az egyik adott guru a saját trükkjét, metódusát fogja a tanítványainak továbbadni. That's why we find many varieties of yoga, Ezért van, hogy ennyiféle jogággal találkozhatunk. like Himalayan yoga, then Iyengar yoga, then Vikram yoga. So these are one trick which that particular guru has found and tries to teach his disciples. Tehát azok a joga ágak, amiket felsorolt, azok mind a különböző guruk által megalkotott módszerek. But everyone goes back to Shiva or Shankara because he was the master of all these minor, small arts. De az egész Shivától vagy Shankarától ered, mivel ő a jóga ura és eredete. What is the process of yoga? Tehát mi a jóga folyamata? It takes a human being from the It takes the human being from the instincts level to some specific human power, to some higher human power, and then into divinity. Tehát a jóga az emberi lényt az állati ösztönös szintről elviszi először egy normál, megkülönböztetésre képes emberi szintre, majd egy nagyobb szintre, végül az isteni tökéletesség szintjére. Every human being passes through these 4 steps. Minden emberi lény ezen a 4 lépésen megy keresztül. This instinct step is natural. Az ösztönös szint az természetes. But the later steps you have to consciously learn and practice. Tehát amíg az a legalsó szint az ösztönös és természetes, a felsőbb szinteket csak úgy lehet elérni, hogyha tanulsz, gyakorolsz és csak gyakorolsz. And that's where everybody tries to make a balance between oneself and the nature. És ez az, ahol megpróbálunk egyensúlyt találni saját magunk és a természet között. Everyone can be at a different state of yoga. Out of these 4 steps, everyone can be at a different step. Tehát a említett 4 szinten tartózkodhatnak a követők, a jogázók, tehát különböző szinten lehetnek a követők. In the society, all the people, based on their work pattern, are divided into these 4 types. És a társadalomban a foglalkozásuk alapján ebben a 4 fajta jogaösvénybe sorolták be az embereket. Some people are more emotional. Hát vannak érzelmesebb emberek. Some people are people of action. Vannak olyanok, akik a cselekvés emberei. Some are people of intellect. Vannak az intellektus emberei. And some people work with their willpower. És vannak olyanok, akik az akaraterejükkel dolgoznak.
So for every one of this person, there is a way of achieving the kaivalya. Tehát minden ember számára megvan az az út, ahogy ő elérheti The salvation. a megváltást. The salvation. So there is Raja Yoga, there is Jnana Yoga, Karma Yoga and Bhakti Yoga. Tehát a felszabadulás elérésének ez a 4 útja, a Raja, Jnana, Karma és a Bhakti Yoga. So you have to first know what category you fall in. Tehát először azt kell megtudnod, kiderítened, hogy te melyik kategóriába tartozol. A person working every day on the farm with the cows or in the factories could be a person more of a action type. Tehát egy olyan személy, aki minden nap a földeken dolgozik, vagy állatokkal, tehennekkel dolgozik, az lehet, hogy a cselekvéshez tartozó, cselekvő típusú ember. Person like me who is a professor in the university fall maybe in this category. Tehát egy olyan személy, mint például én, egy egyetemi professzor, inkább a második kategóriába, a nyána tudásjogájába tartozik. Or a business person who owns a company or the politicians, they fall in this category. Egy üzletember, akinek cége van, vagy egy politikus pedig inkább az első kategóriába tartozik. And everyone can practice yoga. Így mindenki tud jogát gyakorolni. Here you can see the ultimate goal for everybody is freedom, bliss, knowledge and power. Hát láthatjátok ott fönt a bal sarokban, hogy a végső cél a szabadság, boldogság, tudás és hatalom vagy erő. So those who are heading some big corporations, who are in politics, who have some businesses, for them this is the path of Raja Yoga. Tehát azok, akik céget vezetnek, üzlettel foglalkoznak, vagy politikusok politizálnak, azok számára a Raja Yoga ösvénye áll rendelkezésre. They start with yamaniyam, asan, pranayam. Ez a jámákkal, niyamákkal kezdődik, ászanával, pranajámával folytatódik. And then pratyahar, dharana, dhyan till they reach samadhi. És a pratyahárával, dáranával, gyánával folytatódik egészen addig, amíg a szamádit el nem érik. This is the path for Jnana Yoga, yoga of intellect, yoga for intellectual people. Ez pedig a tudás jogájának az ösvénye, ami az intellektuális beállítódású embereknek való. For them, listening, thinking, self-study and pure knowledge is the way to reach to salvation. Tehát nekik az út úgy vezet, hogy hallgatás, gondolkodás, self-study. Saját maguk tanulmányozása és a tudás elérése. Knowledge and bliss. És ez vezet az üdvösséghez. For people who are people of action, you have to think about the first phase of doing something with their hands and advancing till moksha for ultimate merger. Tehát a cselekvés embereinek az első szakasz abból fog állni, hogy a saját kezükkel fognak valamit létrehozni, és ezen keresztül fognak eljutni a moksáig, ami a tökéletes egyesülést jelenti. So whatever they are working with, if they do it with complete conviction, they reach salvation during their work. Tehát bármit is csinálnak, hogyha az tökéletes odaadással teszik, akkor a munkájukon keresztül érik el a megvilágosodást és felszabadulást. And the last one, those who are much more emotional, the path for them is bhakti yoga. És azok számára végül
persze nem utolsó sorban, akik érzelmesek, emocionálisak, számukra pedig a bhakti jóga ösvénye áll rendelkezésre. So they have to understand the power of bhakti, love, sacrifice, surrender. Tehát nekik a bhakti erejét kell megérteniük, ami a szeretet, áldozat, önfeláldozás és az önmegadás összességét jelenti. Bhakti can be of two types, saguna, nirguna. De ez is kétféle lehet, szaguna vagy pedig nirguna. Saguna is you have some idol, and nirguna is you don't need the idol, nature is your idol. A szaguna azt jelenti, hogy van egy idolod, egy istenség, egy félisten, akit követsz. A nirguna pedig azt jelenti, hogy nincs ilyen istenség. From there you reach to total silence and samadhi. És ezáltal tudod elérni a teljes csendet, vagy a szamádit. So these four are the pathways to incorporate yoga, depending on your nature, your work pattern, the time available to you. But if you understand that all these routes are for a person who consciously does it. Tehát ez a 4 fajta út áll rendelkezésre, amelyet használhatunk függően attól, hogy mi a foglalkozásunk, milyen a beállítódásunk, mennyi időnk van mindezzel foglalkozni, de a lényeg az, hogy tudnunk kell, hogy mi milyen típusúak vagyunk, és tudatosan kell mindezzel foglalkoznunk. You all are aware about these 8 steps. Mindannyian ismeritek ezt a 8 lépcsőt. Somebody cannot directly start performing pranayama. Tehát nem lehet mindjárt a pránajámával kezdeni. First, a person has to think of yama. Hát először a jámákkal kell foglalkozni. There are some restraints. Ezek korlátozások. These are code of conduct, non-harming anybody, non-lying, non-stealing, thinking of code of conduct in a legitimate way and not keeping things with you. Tehát ezek a nem ártás, a hazugságmentesség, nem hazudozás, a nem lopás, a önmegtartóztatás és a felhalmozástól való tartózkodás. Let me explain this a little bit. Hadd magyarázzam ezt egy picit. Non-harming doesn't mean physically going and, slapping somebody. That's not non-harming. Non-harming is on mental level also. If you feel that someone is not good, I am not feeling good about that person, he should be suffered, this is also harming. So non-harming is withdrawal from harmful thoughts for anybody and everybody. Tehát az ahimsa, a nem ártás, az nem csak fizikális szinten értelmezendő, tehát nem arról van szó, hogy oda megyek valakihez és kupán vágom, illetve ezt nem teszem, hanem ez mentális szinten is értelmezendő. Tehát, hogyha valaki nem tetszik, nem szimpatikus, az is ártás, tehát ettől kell tartózkodni ahhoz, hogy ezt az ahimsát megvalósítsuk. And I know that it is very difficult because every 2 minutes we feel that something is not right and we react. Tudom, hogy ez nagyon nehéz, mert kb. 2 percenként úgy érezzük, hogy valami nem stimmel és valamit tennünk kell. So these are the steps of yama, then comes niyama, then asana, then pranayam, and person reaches the stage of oneness with nature. Ezután jönnek a niámák, ászanák, utána jön csak a pránajáma, és ennek a sornak a végén lehet eljutni a szamádiba, ami az egyesülést, az egyéválást jelenti, az egység állapotát jelenti. It is asked by patients and healthy people as well that when to perform yoga. A betegek és egészséges emberek is gyakran kérdezik, hogy mikor végezzük a jogát. And all the yoga teachers tell that early morning is the right time for yoga. És az összes joga oktató, összes jogatanár azt mondja, hogy a kora reggeli órák megfelelőek a jogázásra. Equally,
the evening time, 6 o'clock, time of sunrise and time of sunset are the best timings for yoga. Ezzel egyenlően azonos mértékben megfelelő időpont az este 6 óra. Because all our body hormones are secreted on that rhythm. And when yoga is performed at these two times, it gives best results. Ennek az az oka, hogy a testünk egy olyan ciklust, az életfolyamataink egy olyan ciklust követnek, amelyek így körbeérnek, tehát ez a két időpont egyaránt megfelelő a jóga gyakorlására. És ez nagyobb eredményt fog hozni, mint ha máskor tennénk. And with that, we can avoid insomnia, anxiety, depression, reproduction issues and addiction. És ezzel, hogyha gyakorlunk, akkor el tudjuk kerülni az inszomniát, idegességet, depressziót, ugye a reprodukciós szerveknek a problémáit és a különböző függőségeket, mint például az alkoholizmust. Yoga teaches you to follow a basic discipline on physical level and psychological level both. A joga megtanít arra, hogy mind fizikai, mind pszichológiai szinten egy fegyelmezett, önfegyelmezett rutint, napi rendet kövessünk. Therefore, it balances, harmonizes, and it brings immunity, which is the key to health. Ennek az lesz az eredménye, hogy kiegyensúlyoz, harmonizál, és immunitást, tehát az immunrendszer erősségét okozza, ami gyakorlatilag az egészségünk kulcsa. I'm going to show you some of these research papers where people have performed evidence-based effects of yoga in neurological disorders. Most mutatok nektek néhány olyan cikket, amikor a tudósok azzal foglalkoztak, hogy a jóga hatását a neurológiai betegségekre bizonyítékkal alátámasztva kimutassák. So milyen hatásai vannak people all over the world, physicians and scientists, are working on various effects of yoga, which are published in reputed international journals. Tehát a tudósok a világ különböző tájairól foglalkoznak a jóga különböző vonatkozásaival, amelyeket ezekben az újságokban publikálnak is. It has proven very good in the heart disease for rehabilitation. Tehát nagyon jó eredményeket találtak bizonyítottnak szívbetegségek utáni rehabilitációban. The Yoga My Heart study. This was a wonderful study conducted in US. Then for epilepsy also, it goes ahead, it gives very good results. Tehát az előbb a szívbetegségekkel kapcsolatban egy USA-ban végzett tanulmánynak a képét mutatta, ezen a szlájdon pedig egy epilepsziával kapcsolatos kutatásnak az eredményei láthatók. See, here it is pulmonary rehabilitation in asthma. Tehát itt pedig a pulmonológiai, tehát a légzőrendszerrel kapcsolatos rehabilitációnak egyik cikkét láthatjuk, ami az asztma gyógyításával foglalkozik. These studies are not only conducted in India, but these studies are conducted, I have given you examples from 4 different continents. Tehát ezt a kutatást nem csak Indiában, hanem 4 különböző kontinensen végezték. They were conducted in US, Australia, one study is from Europe, one study is from India, and there are about 3,000 to 4,000 studies published on effects of yoga. Tehát ezeket a kutatásokat nem csak Indiában, hanem Európában, az USA-ban és Ausztráliában is végzik, és több száz ilyen tanulmány került már eddig publikálásra. I think I have been in Hungary for last about 1 year now, and I have seen many people healthy as well as diseased. Most már körülbelül 1 éve vagyok Magyarországon, és elég sok egészséges és beteg emberrel találkoztam. Hungarians are blessed with very good nature. Natural living is very good in Hungary as compared to India.
Hát a magyarok nagyon-nagyon szerencsések, mert a természeti kondíciók az élethez Indiával összehasonlítva itt nagyon kedvezőek. And Hungarian people should take advantage of yoga practices És a magyaroknak ki kellene használniuk a jóga gyakorlás előnyeit. for maintaining their health and solving small problems on daily basis. Tehát ezt ki kellene használniuk arra, hogy az egészségüket fenntartsák, és a napi apró problémáikat megoldják. If somebody starts learning yoga from childhood, it is even better. Hát az még jobb, hogyha valaki már a gyerekkorától kezdve tanulja a jogát. During pregnancy, some yoga exercises are very essential for the mother and the baby to be born. Tehát a terhesség alatt is már nagyon fontos, hogy a megszületendő gyermek és az anya szempontjából is fontos, hogy bizonyos joga gyakorlatokat végezzen az anya. But remember, it has to start from yama and go till transcendation. De ne felejtjétek el, hogy ennek a jámáktól kell kezdődnie, és a transzcendenciában végződnie. And one step at a time will definitely help you. És egyszerre csak egy lépést kell megtenni, és ez az, ami majd bizonyosan segíteni fog nektek. So, thank you very much. I thank the organizers and Ms. Monica Bertalan, who has invited me here, as well as my translator today for this session. And I thank you for your patient listening. If you have some questions, I'm here. Köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm a szervezőknek a szervezést, Mónikának a meghívást, és amennyiben kérdésetek van, akkor most föl lehet tenni. Thank you very much. Köszönöm szépen.